szívem, bűnös ember voltam, de teremtő Isten, lehajoltál hozzám, átöleltél engem, véreddel megmostál, reményt adtál nekem, a megváltás örömével töltesz meg. Véred megtisztított, minden bűntől megváltottál. Véred megtisztított, így nem kell félnem már. A kegyelem csodáját hirdeti életem, bár nem volt érdem, kincset láttál bennem, lehajoltál hozzám, átöleltél engem, véreddel megmostál, reményt adtál nekem, a megváltás örömével töltesz meg. Megváltás! A megváltás örömével töltesz meg. Véred megtisztított, minden bűntől megváltottál. Véred megtisztított, így nem kell félnem már. Véred megtisztított, minden bűntől megváltottál. Véred megtisztított, így nem kell félnem már. Nem kell félnem a haláltól, sem az ellenség hatalmától. Nem kell félnem a múltamtól, sem a kárhoztatástól. Nem kell félnem a haláltól, sem az ellenség hatalmától. Nem kell félnem a múltamtól, sem a kárhoztatástól. Jézus, nem kell félnem, nem kell félnem a haláltól, sem az ellenség hatalmától. Nem kell félnem a múltamtól, sem a kárhoztatástól. Megváltás! Megváltás örömével töltesz meg. Megváltás! Megváltás örömével töltesz meg. Véred megtisztított, minden bűntől megváltottál. Gyere! Véred megtisztított, így nem kell félnem. Véred megtisztított, minden bűntől megváltottál. Véred megtisztított, nem kell félnem. Véred megtisztított, minden bűntől megváltottál. Véred megtisztított,
az, hogy itt lehetünk előtted, és megállhatunk most. Kérlek Istenem, áld meg ezt a ma estét. Gyere közénk, töltsd be a te lelkeddel minket. Jézus nevében. Mikor nincs bennem tűz, lelked újra felfűt, ahogy ismét látom kezed nagy tetej. Mikor nincs előttem út, a lelked újra lángra gyújt, ahogy ismét látom kezed nagy tetej. Ahogy ismét látom kezed nagy tetteit, ha szól szabad, tenger a sav, népek jönnek rajta. Hit remény ébred fel, dicsőségen árad a szenvedések útján, irgalmas ahogy ismét látom kezed nagy tetejét. Ének ébred bennem, mely felrázza lelkem, ahogy ismét látom kezed nagy tetejét. Ahogy ismét látom kezed nagy tetteit, ha szól szabad, tenger a sav, népek jönnek rajta át. Nem így ébred fel, dicsőség
csak álmodom arról, gyönyörű lehet, ha ott állok végre előtted. Ma csak álmodom arról, hogy lesz majd egy nap, amikor színről látlak. Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról, gyönyörű lehet, ha ott állok végre előtted. Ma csak álmodom arról, hogy lesz majd egy nap, mikor színről látlak. Ma csak álmodom arról. Mit érzek majd akkor, mikor dicsőséget vár? Talán csendben csodálnak, vagy a lábam táncot jár. Vajon térdemre hullok, vagy állva nézek rád? Halleluját kiáltok, vagy elnémul a szám? Ma csak álmodom arról, ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról, bár ott lennék már, ahol a fiú mennyek szőre vár. Ma csak álmodom arról, mikor nem lesz más, csupán boldog, örök imádás. Ma csak álmodom arról. Mit érzek majd akkor, mikor dicsőséget vár? Talán csendben csodáltak, vagy a lábam táncot jár. Vajon térdemre hullok, vagy álva nézek rá? Halleluját kiáltok, vagy elmémul a szám? Ma csak álmodom arról. Mit érzek majd akkor, mikor dicsőséget vár? Talán csendben csodálnak, vagy a lábam táncot jár. Vajon térdemre hullok, vagy álma nézek rá? Halleluját kiáltok, vagy elnémul a szám? Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról, bár ott lennék már, ahol a fiú mennyek szőre vár. Ma csak álmodom arról, mikor nem lesz már, csupán boldog, örök imádás. Ma csak álmodom arról.
Királyok királya, hűséges Istenem, mit hozhatnék eléd, hogy hódoljam neked? Világ összes kincs és semmi előtte, de mégis vigyázz rám, dicsérjem neved. Te vagy a szikla, aki mindörökké áll. Örömben, bajban, szívem csak hozzád kiáll. Hívlak, válaszolsz, nem fordulsz el soha. Amit ígértél mindig, gyere Peti! Királyok királya, hűséges Istenem, mit hozhatnék elé, hogy oldoljam neked? Világ összes kincs és semmi előtted, mégis figyelsz rá, dicsérjem neved. Te vagy a szikla, aki mindörökké áll. Örömben, bajban, szívem csak hozzád kiáll. Hívok, válaszolsz, nem fordulsz el soha. Amit ígértél, mindig megtartod, Uram. Áldott a fenséges, áldott a szabadító. Áldott a hűséges, áldott a megváltó. Királyok királya, hűséges Istenem, mit hozhatnék elé, hódoljam neked? A világ összes kincs és semmi előtted, de mégis vigyázz rám, hogy dicsérjem neved. Te vagy a szikla, aki mindörökké áll. Örömben, bajban, szívem csak hozzád kiáll. Hívok, válaszolsz, nem fordulsz el soha. Amit ígértél, mindig megtartod, áldott a fenséges, áldott a szabadító. Áldott a hűséges, áldott a megváltó. Áldott a hűséges, áldott a szabadító. Fenséges, áldott a szabadító. Áldott a hűséges, áldott a megváltó. Gyere még egyszer ott hallom! Áldott a fenséges, áldott a szabadító. Áldott a hűséges, áldott a megváltó. Fenséges, áldott a szabadító.
Ez király volt, ha? Megköszönjük, hogy Tomi rámegy között. Ja, jó, oké. Kérünk hangot ide. Ja, igen. Oké. Fordítsalak ilyen. Ez mi volt? Oké, rendben van. Mielőtt tovább mennénk, csak imádkozunk a Tomiért. Elutazik egy veszélyes helyre, most veszélyes Párizsba. Úgyhogy imádkozunk röviden, jó? És aztán folytatjuk az estét, jó? Gyere, Tomi. Zseni, imádkozzatok velünk. Uram, köszönjük neked a Tomit, köszönjük a szolgálatát, köszönjük, hogy minden vasárnap este, meg máskor is itt van velünk, és megáld minket. Uram, szeretnénk kérni a te védelmedet az ő életére. Köszönjük azt, hogy te küldöd őt, és tök jó, hogy oda küldesz egy ilyen fickót, aki erős benned, szeret téged, és imádkozunk azért, hogy kent föl az ő életét, és használd ott az embereknek. Lehet, hogy olyan helyre küldöd, ahol tud vigasztalni, meg vinni Jézust. Lehet, hogy olyan családokhoz, meg emberekhez, akiket érintett ez az egész katasztrófa. Úgyhogy arra kérünk, Uram, hogy így áld meg őt, hogy ne legyen benne félelem, hanem te mész vele. Uram, kérlek, hogy így erősítsd meg. Köszönjük Jézus nevében. Amen. Ámen, imádkozzatok továbbra is érte. Tök jó. És csak annyit szeretnék mondani, mielőtt jön félpásztorunk, és let's talk about sex, meg ilyenek, hogy most van egy pár percetek, hogy aki az új szövetség áttekintése órára megy, az most menjen, és 4 perc múlva akkor elkezdjük az órát. Okay, so we're starting in 4 minutes, okay? So everybody who's interested in the New Testament, please leave the room now, and we are starting in 4 minutes. Jó. Csak ennyi volt, várunk. Igen, jó, köszi. Jó, oké. Ja, köszi. Évi, ide adod a Bibliámat. Köszi. Szerintem állunk most. Nem biztos, nem áll, szerintem. Elének lesz? Igen. Már régi szám, köszi szépen. Szerintem megint jó. Aha, szerintem igen. Igen. Jó, aha, vagy inkább ne takarja, el tudod az arcomat. Igen. Köszönöm. Na hát. Okay. Are you guys ready? Készen álltok? So we're talking about sex tonight. Jó, tehát akkor a szexről lesz szó ma este. If you're not old enough to hear about this, you should go to the other classes. Hát, hogyha nem vagy még elég idős, hogy ezt a témát hallgassd, akkor légy szíves, fáradj át a többi szemináriumra. For so far, like we're
hogyan mondom ezt? We're like at the center of this marriage seminar. Tehát tulajdonképpen most vagyunk nagyjából így a középpontjánál ennek a házasságról szóló And szemináriumnak. we planned this intentionally that we would be at this point right now. És egyébként ezt szándékosan így terveztük, hogy mára essen ez a téma. And so like, you know, we want to start off right away and just say like we're going to go right at the issues. We're not going to dance around the subject. Jó, hát nem nagyon fogunk köntörfalazni, tulajdonképpen ez a lényeg, hanem hát így in medias res. Jó, így belevágunk a dolgokba. And here's what I want to do. I forgot to do this at the beginning. Elfelejtettem mondani ezt az elején. We're really expecting to spend more time answering questions. És az az igazság, hogy mi szeretnénk az időnek a javát inkább arra fordítani, hogy a kérdéseitekre válaszoljon. Because then it can be a little bit more like specific to where you want to, what you want to talk about. Mert akkor gyakorlatilag konkrétabban tudunk azzal foglalkozni, ami benneteket foglalkoztat. So please, if you can, like write them down right now on your like whatever phones or scratch them on your. Tehát akkor az lenne így a kérésem, Tattoo hogy it. már most legyetek szesek, írjátok le, nem tudom, írjátok be a telefonoton, vagy nem tudom, tetováljátok magatokra, tehát tegyetek föl kérdéseket. We have pen and paper up here, you know. Van egyébként ott toll és papír. If you write a question, can you please make it short? Egyébként legyetek szesek tömören megfogalmazni a kérdéseket. So like we don't read like your whole story and then the question. Jó, tehát ne az legyen, hogy valakinek így, nem tudom, végigolvassuk az élettörténetét, és utána egy kérdés. Just like get to the question maybe. Jó, hanem úgy egyenesen, úgy lényegre törően a kérdés. I think that talking about sex, it's better if we have very clear questions that you're curious about. Én azt gondolom egyébként, hogy amikor a szexről beszélünk, akkor sokkal jobb, hogyha konkrét kérdésekre válaszolunk, ami benneteket érdekel. Okay, sex is what makes a marriage unique. Ugye a szextől lesz ilyen sajátos vagy egyedi egy házasság. I mean, it's a major factor that is like different between you being married and you having a roommate. Ez gyakorlatilag, hogy mondjam, egy elég fontos megkülönböztető tényező abban, hogy valakinek házastársa van, vagy szobatársa. And we're not encouraging roommates, we're encouraging marriage. Jó, tehát mi nem Jó. a lakótársi kapcsolatot szeretnénk itt most promotálni, hanem a házasságot. You know, this isn't some like, oh, we're brother and sister. No, we're talking about marriage today. Jó, tehát nem arról van szó, hogy hát mi testvérek, vagy nem. Jó, tehát itt most konkrétan tényleg a házasságról beszélünk. And so far we've kind of been focusing on things kind of on the periphery a little bit more, És on the edges. eddig ugye jobban olyan kérdésekre fókuszáltunk, amelyek így talán a periférián vannak, jobban, így a szélen. We talked to you guys about like what it means to become one. Ugye arról beszéltünk, hogy mit jelent egyé válni, But let's talk about what it literally means to become one. It means sex. de most beszéljünk arról, hogy szó szerint mit jelent az, hogy egyé válik egy házaspár, tehát beszéljünk a szexről. It means more than that, but it also means that. Mert hiszen ez annál többet is jelent, de ezt is jelenti. And there seems to be this like I want to make it really clear, like I'm not in any way embarrassed or have a hard time talking about this. Most ezt szeretném nektek nagyon ilyen kristálytisztává tenni itt az elején, hogy engem az egyáltalán nem hoz zavarba, és nekem ez nem okoz nehézséget, hogy erről a témáról beszéljek. There's no question you will ask that's going to make me go, oh my gosh, I'm a pastor, I can't think about that. Tehát semmilyen olyan kérdést nem fogtok tudni feltenni, amitől I majd don't az even lesz know bennem, what this is talking about. hogy te jó ég, hát én pásztor vagyok, jaj, hát hogy válaszolok el, és értem, hogy egyáltalán a kérdés miről szól. I'm not going to be shocked. I'm not going to be shocked. Tehát én nem fogok lesokkolódni ettől, jó? So, like, we want to be able to talk about it just very naturally, very normally. Mi ezt nagyon természetes módon, jó? Tehát ilyen normálisan szeretnénk erről It's most like beszélni. the world has this ability to talk about sex like it's not a big deal, and like Christians, we get all like, oh, you know. Ugye, hát az van, hogy a világ olyan benyomást kelt, amikor így a szexről beszél, jaj, hát az nem nagy cucc, és akkor a keresztények meg ilyen, tehát így állnak hozzá. You know. And it's like, okay, like we're going to have a study and, you know, we're going to talk about, you know, and it's like, what's the problem here? What are we afraid of? Tehát és akkor mi meg úgy állunk hozzá ez, hogy jaj, hát akkor ma este lesz egy ilyen bibliatanulmányozás. Tehát, hogy miért is félünk ettől igazából, tehát mi olyan nagy szám ebben? Tehát miért félünk ettől? We want to like really, and I think it's a new time, it's a new season for a lot of Christians. Like a lot of people are learning like,
Why have we been so afraid of talking about this? És azt gondolom, hogy tényleg egy olyan új időszak érkezett el is sok keresztény számára, amikor így felismerjük azt, hogy igazából mindeddig miért is féltünk ettől, tehát így erről beszélni. And I have no interest in like being crass or being rude or anything like that, but talking honestly is important. Én egyáltalán most nem szeretnék itt, hogy mondjam, olyan durván megfogalmazni dolgokat, csak azt gondolom, hogy ez meg nagyon fontos, hogy őszintén beszéljünk erről a témáról. So, so I want to read though from 1 Corinthians 7. Jó, akkor szeretnék felolvasni itt egy igerészt az 1 Korintus 7-ből. Because Paul talks about sex directly. Mert Pál meglehetősen egyenesen szexről beszél. And so I want to read 1 Corinthians 7 verses 1 through 5. Úgyhogy akkor az 1 Korintusnak a 7. fejezetéből 1-től 5-ig fogjuk felolvasni. Így van, felolvasom. Amíg felől pedig írtatok nekem, jó a férfinak asszonyt nem illetni, de a paráznaság miatt minden férfinak saját felesége legyen, és minden asszonynak saját férje. A férj teljesíti házassági kötelességét a felesége iránt, hasonlóképpen a feleség is a férje iránt. A feleség nem ura a maga testének, hanem a férje, hasonlóképpen a férj sem ura a maga testének, hanem a felesége. Ne fosszátok meg magatoktól egymást, ha csak nem közös megegyezéssel bizonyos ideig, hogy az imádkozásra jusson időtök, de azután ismét legyetek együtt, hogy a sátán meg ne kísértsen titeket, mivel hogy magatokat nem tudjátok megtartóztatni. Dude, you read fast. That was awesome. Wow. Gyorsan olvastam fel, igen. Okay, so Paul is talking about the intimacy relationship within a marriage. Tehát itt Pál ugye mindenféleképpen a testi intimitásról beszél a házasságon belül. And he says some really some things here that are kind of critical to understanding what our sex life should be like as a married couple. És itt egyébként létfontosságú dolgokat említ, amelyeket ugye fontos megértenünk ahhoz, hogy gyakorlatilag megértsük, hogy milyennek kéne lenni így a házasságon belül a szexuális életünknek. You know, in verse 3 he makes this kind of really strong point that the husband should give to his wife and the wife should give to her husband. Ez nagyon egyértelművé teszi itt már a 3. versben, ugye, hogy a férj is adjon a feleségnek, és a feleség is adjon a férnek. And there's like, you know, like sex is that one thing that is oftentimes used against the other person. És egyébként a szex amit így, az az egyetlen dolog, amit nagyon gyakran felhasználnak emberek a másikkal szemben. It's like a carrot that's put out in front of the horse. Ez olyan kicsit, mint hogyha így egy ilyen répát ugye így belógatnak a ló elé. You know, it's mainly like a girl using that on a guy, like the guy's like getting pulled. You know, the idea is like you're using that against your spouse. You're going to use this as a way of like controlling them. És ezt ugye, hát mint egy ilyen mézes madzagot az ember elhúzogatja, akár egy lány egy fiú előtt, vagy fordítva, és gyakorlatilag egy kicsit ezt egy ilyen olyan eszközként, használják párok, amivel így kontrollálják a másikat. And Paul's clear here that sex should not... Isten hozott titeket. Sex should not be used against your spouse. Tehát Pál ugye nagyon egyértelművé teszi, hogy a szexet nem szabad felhasználnunk a házastársunk ellen. The Bible has one of the it's such a unique perspective on sex. És a Bibliának egy nagyon sajátságos látásmódja, vagy szemléletmódja van a szexről. It's totally different than the way the world sees it, and totally different than the way most Christians have seen it. Ez nagyon-nagyon eltér attól, ahogyan ezt a világ használja, és nagyon-nagyon eltér attól, ahogyan egyébként sok keresztény látta ezt mindeddig, ami meglehetősen paradox. So like, you know, in the world it's like sex is just sex, whatever. Ugye a világban a szex az csak szex. You know, ennyi. If two people agree to getting naked and having sex, then go for it. Who cares? Whatever. Tehát kb. Úgy van vele a világ, hogyha végül is két ember beleegyezett abba, hogy levetközzenek egymás előtt, és lefeküdjenek egymások, úgy vannak vele, hogy jó, hát akkor hajrá, akkor... consensual, so what's the big deal? You know? Akkor most mi ebben a nagy dolog, hiszen tulajdonképpen akkor volt egy közös megegyezés, ami alapján ez történt. And obviously, you know, we're really pumped the idea that like, to have had sex with one person is like super bizarre. És ugye gyakorlatilag így felfújják azt a dolgot, hogy hát, hogyha valakinek csak egy emberre volt szexuális kapcsolata, hát az valami szuper furcsa. And then on the other hand, you know, you have kind of a lot of like religious views. És aztán a más oldalról pedig van egy csomó ilyen vallásos nézet.
You know, we don't talk about it. Jaj, hát mi nem beszélünk erről. You know, and when we do talk about sex, it's purely for having babies. Jaj, hát meg amikor It's very clinical, which is disgusting. szót ejtünk róla, jaj, hát ezt csupán ilyen orvosi célokból említjük, ugye csak azért, hogy tényleg gyermeknemzés, mert egyébként meg nem tudom, undorító. It's like there's no romance, there's no love. It's just like this is what you do and you can have a baby and this is what God wants you to do is to have babies. Tehát gyakorlatilag semmi romantika nincs benne, tehát ilyen, azt így teljesen így kiveszik belőle, hanem úgy meg nincs szerelem, hanem az, hogy hát ezt kell csinálni ahhoz, hogyha az ember ugye hát gyermeket szeretne, és Isten is ezt akarja, hogy If you love God and you're married, have babies, but let's not talk about it, let's not think about it, just do those things. And Jó, tehát hogyha te házasok vagytok, gyereket akartok, hát akkor ezt kell csinálni, de hát azért nagyon azért ne gondolkozzatok rajta, meg ne beszéljetek róla. And the Bible has neither of those views. A Bibliában azonban egyik nézet sem található meg ezek közül. You know, right now the prevailing view that kind of is everywhere is like this idea of this romantic idea of sex. És most, ami így az uralkodó elképzelés a szexszel kapcsolatban, az ilyen romantikus vetülete a szexnek. If I ask most people to tell me the difference between having sex with a person you love and having sex with a prostitute, what's wrong with either one of those? Tehát, hogyha én most megkérdeznék igazából valakit, hogy most akkor mi van abban, hogy az ember lefekszik valakivel, akit szeret, vagy pedig igazából lefekszik mondjuk egy prostituáltal, de mi a különbség? Akkor igazából mi a nagy dolog az egészben, mi a nagy cucc benne, vagy most kit érdekel az egész? Most people would say this. A legtöbb ember ezt mondaná. Not everybody, sajnos, but most people. Nem mindenki, de a legtöbb ember ezt mondaná. Oh, wait. Having sex with a prostitute is wrong because you're paying for sex. Hogy hát egy prostituáltal lefeküdni, hát az persze, hogy az egy téves vagy helytelen dolog, hiszen te fizetsz a szexért. But when it's a romantic thing, then it's about it's about two people who are consenting to something. Viszont, hogyha meg ugye, tehát ezt így egy romantikus dolog szerelemből teszed, hát akkor ez két ember között történik, akik mind a ketten hozzájárultak ehhez. But think about that for a second. És egy kicsit azért gondolkodjunk el erről. What's the difference, really? Akkor igazából mi is a különbség a kettő között? You've just changed the value on sex. Akkor gyakorlatilag csak a szexnek az értékét cserélted ki. Okay, money is not okay. Jó, hát akkor a pénz az nincs rendben. But romance is. De a romantika az rendben van. And the Bible's idea of sex is completely different. A Bibliának a szexről alkotott elképzelés azonban teljesen más. Sex is giving yourself to your spouse completely. A szex az arról szól, hogy te teljesen odaadod magadat a házastársadnak. Adam and Eve were naked and they knew each other. Adam and Eve were naked and they had sex. Yeah, tehát ugye az van, hogy Ádám és Éva meztelenek voltak és ismerték egymást, vagyis Ádám és Éva meztelenek voltak, és hát szexuális kapcsolatuk volt. They were completely vulnerable with each other and they gave themselves exclusively to each other. Tehát ugye ők teljesen sebezhetőek voltak, így egymás felé, és kizárólagosan egymásnak adták magukat. The Bible's view of sex is that it is the ultimate expression of giving yourself to someone. Ugye a Bibliának a szexről alkotott elképzelése az, hogy te ez így, mint az adásnak tulajdonképpen a végső foka, hogy te ilyen módon adod magadat valakinek. It's more than just we have feelings for each other. És ez sokkal több, mint csupán az, hogy jaj, hát nekünk mindenféle érzéseink vannak egymás iránt. I am giving myself. I am becoming one with this person. I'm giving everything that I have. Tehát én adom magam, én egyé válok ezzel az emberrel, tehát mindenemet, amin van, azt odaadom neki. And here in 1 Corinthians 7, Paul says the husband should give to his wife and the wife should give to her husband. És ugye itt azt mondja az 1 Korintus 7-ben Pál, hogy a feleség is adjon a férjének, és a férj is adjon a feleségének. Now, somebody's going to have the question like how often, and maybe ask that in the Q&A time, okay? It's a good question. Lehet, hogy valakiben felmerül egyébként az, hogy ezt milyen gyakran kell megtenni. Így ajánlom is nektek, hogy itt a kérdezfelelekre akkor ezt így írjátok be ezt a kérdést, mert ez egy jó kérdés. But what Paul says here about sex is that you are not your own. Viszont amit itt Pál a szexről mond, az, hogy te nem a saját magadé vagy. You belong to your spouse. Hanem te a házastársadé vagy. I mean, do you and I understand how vulnerable the marriage relationship really is? Felfogjuk mi azt, hogy mennyire ilyen sebezhető ez a házastársi kapcsolat? It's deep. Ez nagyon mély. That you belong to somebody else. Az, hogy te valaki máshoz tartozol, vagy valaki másé vagy. Now, Paul says here, hey, listen,
you know, if you agree, you can abstain from sex for a limited time only. Jó, tehát Pál itt ugye azt mondja, hogy jó, figyeljetek, hogyha mind a ketten megegyeztek ebben, akkor tartózkodhattok a szextől egy korlátozott időszakra, de tényleg egy korlátozott időszakról legyen szó. But then he says, but then come back together again. He's talking about having sex, by the way. Tehát ugye itt meg azt mondja, hogy de aztán újra jöjjetek össze, amiről nyilvánvalóan a szexről beszél egyébként, tehát hogy akkor utána újra csináljátok ezt. So that Satan may not tempt you because of your lack of self-control. Hogy ugye a sátán meg ne kísértsen benneteket azért, mert aztán nincs bennetek önmegtartóztatás. God intended for us to be ongoing vulnerable with each other. Tehát Istennek az volt a terve vele, hogy mi folyamatosan sebezhetőek legyünk egymás felé. That I don't belong to myself, and my spouse doesn't belong. We belong to each other. Az, hogy én nem a magamé vagyok, a házastársam sem önmagáé, hanem mi egymáséi vagyunk. And a lot of marriages are, I mean, let's be honest, like the place of intimacy is where a lot of relationships are like kind of having a hard time. És hát ugye legyünk őszinték, és valljuk be azt őszintén, hogy nagyon sok házasság esetében pont az intimitás az a pont, ahol a házastársak így küzdenek. And like maybe some of you have come in with the kind of very religious idea of sex. Probably not because you're here. So. Tehát vannak, akik biztos, hogy vannak olyanok, akik esetleg nagyon vallásos elképzelésekkel jöttek ide a szexről, de lehet, hogy nem, hiszen hát azért vagytok itt. But maybe a lot of you have come in with a very kind of worldly idea of sex. Viszont lehet, hogy nagyon sokan meglehetősen világi elképzelésekkel érkeztetek ide a szexről. You know, the world has this ability to talk about these things in a very natural way. Ugye a világnak megvan az a képessége, hogy rendkívül természetes módon beszél mindezekről a dolgokról. But sex is something that God created. A szex azonban egy olyan dolog, amit Isten teremtett. It's a God-invented way of saying I fully, completely and forever belong to you. Tehát ez egy Isten által feltalált módja annak, hogy kifejezzük a másik felé, hogy én teljes mértékben, mindenestül, örökre hozzá tartozom. I belong to you. Tehát én hozzá tartozom, a tiéd vagyok. You know, if you thought exchanging rings was a big deal. Hogyha azt gondoltad, hogy az, hogy így ugye gyűrűt húztatok egymás ujjára, na az volt egy nagy dolog. You are giving every part of who you are to that person, and it's a very intimate, it's a very vulnerable place. De te ott ugye mindenest, hát ilyen szőröstül, bőröstül adod magadat a másiknak, és ez egy nagyon sebezhető, nagyon intim hely. And by the way, at this point, I'm simply talking about the act of sex. I'm not talking about like how and when and what and all those kind of gyakorlati dolgok. Igen, jó, tehát itt most egész egyszerűen a szexualitásról, mint dologról beszéltem, és nyilván nem a hogyanjáról, meg amikor, meg milyen gyakran, meg ilyenek. Again, I figure you'll probably ask a lot of questions on that. Jó, azt várom egyébként, nem biztos, de hogy ezekkel kapcsolatban is fel fogtok tenni egy csomó kérdést. But the Bible has this very kind of like radical view. De a Bibliának erre egy meglehetősen radikális nézete van. That sex is not taking something, it's giving something. Hogy a szex az nem az, hogy valamit elveszek, hanem adok valamit. It's a selfless act, not a selfish act. És ez nem egy önző cselekedet, hanem egy önzetlen. And like I said before, I think a lot of relationships suffer in the area of intimacy. És mint ahogy ezt már említettem, azt gondolom, hogy nagyon sok kapcsolat szenved az intimitás terén. We misunderstanding the point of sex. És mi félreértjük a szex lényegét, és nem látjuk azt. And as a result of that, it creates we have a lot of tension in marriages over intimacy. És emiatt egyébként nagyon sok feszültség van a házasságokban, pont az intimitásban. And of course, many people then are very afraid of intimacy. És természetesen emiatt nagyon sok ember fél az intimitástól. You know, I don't want to be like, you know, and I want you to think about this week. Én szeretném, hogyha gondolkodnátok majd erről ezen a következő héten. Some people, you know, every week I've given you homework. Jó, ugye minden héten adtam nektek házi feladatot. A lot of people ask me, is there going to be homework after the sex talk? És akkor sok ember úgy van vele, hú, vajon lesz így a szexes előadás után, vagy bibliaóra után is házi feladat?
Look at me for a second. If you're married, yes. Igen, nézzetek rám egy pillanatra, ha házasok vagytok, akkor igen. If you're not, nem. Ha nem, akkor nem. Elnézést. And a lot of people are afraid of the intimacy that is really involved in a physical relationship the way that the Bible describes it. És egyébként nagyon sok ember fél az intimitásnak attól a megnyilvánulásától, ami tulajdonképpen fizikai szinten történik, olyan módon, ahogyan ezt a Biblia leírja. It's selflessness, which means then I'm thinking about the other person. Ez önzetlenség, tehát ez azt jelenti, hogy a másik emberre gondolok. And it's such a contrary idea today. És ma ez egy annyira ilyen kifordult elképzelésé vált. Because we're so inundated with sex all around us, we've made sex a very primal, like it's this primal thing about taking something. És mi tulajdonképpen pont azért, mert egyszerűen eláraszt bennünket a szex, tehát hogy folyamatosan erről van szó, és gyakorlatilag mi ezt úgy kezeltük, hogy ez valami olyasmi, amit egyszerűen el kell venni. But it's more. It's not that that's a wrong idea, but there's more to it. És nem arról van szó, hogy ez egy téves elképzelés, csak ez sokkal többről szól. There's this deep thing that God put inside of us that longs for this oneness. Tehát ott van mélyen valami, amit így Isten belénk helyezett, ami vágyik az egyé válásra. Paul also in this chat or in this letter, Paul talks about how like sex is this like it's two people becoming one. És egyébként Pál ebben a levélben arról is beszél, hogy tényleg ugye a szexualitás az arról szól, hogy két ember egyé válik. And of course we talk about, having sex with many different people is wrong, right? We say that all the time. És ugye ezt állandóan el szoktuk mondani, hogy az, hogy hát különböző emberekkel legyen szexuális kapcsolatunk, hát az nem jó, az helytelen. We need to make it clear why. De azt is egyértelművé kell tennünk, hogy miért. It's not just the idea that like, well, it's because God said it's bad, so don't do it. Tehát ez nem csak arról van szó, hogy jaj, mert Isten azt mondta, hogy ez rossz, úgyhogy ne csináld. Because we see people in the world go out and, I mean, at least that's how they make it on TV. It ain't true, but that's at least how they make it seem. Jó, a világban meg az emberek ezt csinálják, vagy legalábbis a tévé egyébként így prezentálja ezt nekünk. Szerintem ez nem így van különben, de a tévé az mindenféleképpen ezt mutatja. But you're losing a part of who you are. Viszont az, hogy te elveszíted egy részét annak, aki vagy. You're giving a part of yourself to another person. That's what sex is. Hiszen ugye a szex az, hogy te adod egy részedet egy másik embernek. You're giving of yourself. Te magadból adsz. And then when there's that when you're doing that in multiple different relationships. És amikor te ezt számos különböző kapcsolatban teszed meg, you lose who you are. Akkor elveszíted azt, hogy ki is vagy te. Who am I? Ki vagyok én? What do I think? What do I feel? What do I believe? Tehát mit hiszek én? Mit gondolok én? Hogyan érzek én? And now you have to add pornography into this mixture today. És akkor ugye manapság már a pornográfiát is be kell itt hozni ebbe az egész képletbe. And more people are having, basically the sex with themselves. És egyébként egyre több olyan ember van, aki gyakorlatilag saját magával él szexuális életet. They're losing their soul, they're losing who they are. És ugye elveszítik a lelküket, elveszítik azt, akik ők. God intended for sex to be this, you're giving fully of yourself to one person who's doing the same, and it's this incredible thing. És ugye Istennek az volt a szándéka, hogy te teljes mértékben add önmagadat egy darab embernek, aki ugyanezt teszi veled, és ez egy hihetetlen dolog. We've talked to people who have said, gosh, I had a past before I was a Christian. We've talked to people say that. Igen. Tehát, hogy mi egyébként is sok emberrel beszélgettünk már erről, és akkor ugye vannak emberek, akik elmondják nekünk, hogy hát igen, tudod, mielőtt még keresztény lettem volna, azért volt egy múltam. Igen, de most már keresztény vagyok, and I want a Christian wedding, I want to have a Christian wife. Hát én most már ugye keresztény házasságra vágyom, keresztény feleségre. I want that, that's what I want. És tényleg én ezt akarom. But I'm afraid about Christian sex. De én félek a keresztény szextől. It's going to be boring. Hát ez unalmas lesz. I've been experienced. Hát én azért elég tapasztalt vagyok. Of course I want to marry a virgin because that's what you want. Ja, hát persze, hát én egy szüzet szeretnék ugye feleségül venni, hiszen ezt akarja az ember. But she's not going to know what to do. Ja, de hát fogalmas lesz, hogy mit csináljon. And she's a Christian, really strong, which is what I want, but not in the bed. És hát ő egy erős keresztény, hát ugye erre vágyom, csak nem az ágyban. I want a Christian in life, and I want a crazy girl in the bed.
Hát én szeretnék egy igazi keresztényt az életben, csak szeretnék egy ilyen duhaj valakit az ágyban. Soha nem hallottam ezt a szót, de szeretem. Azt szeretnék. De szeretem. Gratulálok. Have I made you uncomfortable yet? Valaki már esetleg kellemetlenül érzi magát ettől. If I didn't yet, then just give me a few more minutes, okay? Jó, hogyha még nem, akkor egy pár perc, és majd mindjárt But bekövetkezik. you think I'm making this stuff up. You're laughing because some of you agree with what I'm saying right now. Azt hiszitek egyébként, az egészet, ezt kitalálom, de vannak, akik hát kinyugban nevetnek egyébként, mert egyetértenek That is not velem. exclusive to guy-girl. It could go the other way too. És egyébként ez nem exkluzívan csak a férfiakra vonatkozik, vagy a nőkre, mind a két nemre, amit most mondtam. And these are real problems that people are dealing with. És ezek valós problémák, amikkel az emberek küzdenek. I want my spouse to love God and be pure and be holy, but not in the bedroom. Tehát, hogy én szeretném, hogyha tényleg így a házastársam az szeresse az Urat, és tényleg hát szent legyen, meg tiszta legyen, de hát mégse a hálószobában. Do we have to like read the Bible, or do we have to pray, or what's it gonna be like, you know? Tehát, hogy akkor most olvassuk majd a Bibliát, vagy imádkozzunk, vagy milyen lesz ez az egész. And I'm not joking when I say that there is a fear of that. Like, do I have to give up that part of my desires? Egyébként nem viccelek ezzel, mert tényleg nagyon sok emberben ez egy komoly kérdés, hogy fú, most akkor tényleg nekem ezeket a vágyaimat fel kell majd adnom. So I'm going to marry like the person who would be right for me from God, but I have to give up that thing. Hogy jó, hát akkor majd én elveszem, vagy hozzámegyek ugye ahhoz a személyhez, akit én Istentől kaptam tényleg, de akkor ezt a dolgot meg fel kell adnom. And nothing could be further. That's a lie. That's a terrible thought. És ez semmi nem állhatna messzebb az igazságtól, ez egy szörnyű hazugság. And I believe it's a part of why God really does want inexperienced people to get married. És azt gondolom egyébként, hogy ezért is van az, hogy miért akarja Isten, hogy két tapasztalatlan ember házasodjon össze. Practice makes perfect. Hát azért, mert gyakorlat teszi a mestert. You figure things out with this person that you're giving yourself completely to. És majd úgy, hogy mondjam, közben silabizálod ki a dolgokat, miközben te teljes mértékben odaadod magadat ennek a másik embernek. I'm not naive. I know that like the world that we're living in today, there's very few people that have kept themselves. Nem vagyok naív, tehát tisztában vagyok abban, hogy abban a világban, amiben most élünk, nagyon kevés ember őrizte meg magát. But this should be our prayer still. Ennek ellenére, for you single people. Ez kell, hogy legyen az imádságunk, ugye, itt az egyedülállókkal kapcsolatban. You don't have to give something up by marrying a Christian person. You shouldn't be thinking that way at all. Neked egyáltalán nem kell majd feladnod semmit, csak azért, mert egy keresztényt veszel el, vagy ahhoz mész hozzá. Egyáltalán nem lenne szabad így gondolkodnod erről. There is erről. no reason that Christians shouldn't have way better sex lives than the way the world could ever talk about it. Tehát semmi okunk nincs arra, hogy azt feltételezzük, hogy a keresztényeknek miért is ne lehetne sokkal jobb szexuális élete, mint ahogyan azt a világ mondja, hogy nekik van. But a part of that is then understanding what it really is. Viszont része ennek az, hogy megértsük, hogy miről is szól ez valójában. I'm giving myself. Hogy én önmagamat adom. I'm thinking about the other person. Hogy én a másik emberre gondolok. What will make them happy? Hogy mi fogja őt boldoggá How can tenni? I serve them? Hogy hogyan tudom őt szolgálni. But the way we see sex so much today, it's just about getting what I want. De nagyon sokszor úgy látjuk manapság a szexet, hogy elveszem azt, amit én akarok. And by the way, you know, when you're when you're married, then you can work on that all you want. És egyéb iránt, amikor ti házasok vagytok, akkor ti munkálkodtok ezen, meg hát ti jöttök rá így közben a dolgokra, és hát úgy csináljátok egyébként, ahogy azt szeretnétek. It is often a touchy subject. Ez sokszor ugye azért egy meglehetősen érzékeny téma. I'm not going to like joke with you guys. It's not like Joy and I sit around and can just like talk about these things that easily. És most nem tehát most, hogy mondjam, nem akarok úgy tenni egyébként, mint hogyha persze mi így Joy-al leülünk, és akkor persze most annyira könnyen beszélünk erről. Most azért ez fura lenne. Honey, let's talk about sex right now. Hát, ó, hát drágán, beszéljünk most a szexről. Coffee. Elkávézgatunk ott közben. But it shouldn't be a part of our lives that is off limits. It shouldn't be like something we can't talk about. Like it's a, you know. Yeah.
Viszont ne is legyen, like a tabu. Yeah, like a taboo subject. Exactly. Tehát, hogy viszont ne is legyen ez egy tabu téma az életünkben. That sex should not be taboo. Igen, a szex ne legyen tabu. Quite often, it's where we see the relationship break down. Nagyon gyakran úgy látjuk, hogy ott van az, ahol a kapcsolat valahogy így tönkre megy. And Paul acknowledges that. És Pál ezt elismeri. If there's this like long gap of no sex, you are an open door for the devil to tempt you. Ugye, hogyha valaki, hát hogy mondjam, nagyon hosszasan szünetelteti a szexuális életét, akkor azzal gyakorlatilag megnyitja az ördög előtt az ajtót arra, hogy kísértse őt. Now, how long is too long to go without having sex? Na, mennyi idő az a hosszú idő, tehát hol válik az már túl hosszúvá, hogy ne legyen szex? It really depends on who you're talking to. Ez tényleg attól függ, hogy kihez beszélsz, vagy kivel. So the person you should be talking to about that is your spouse. És hát akivel ezt meg kéne beszélned, az leginkább is a házastársad legyen. And particularly, let me say this to women. És most szeretném Wives, ezt I should say, not women, wives. különösen is szeretném ezt a feleségeknek mondani. Like your husband is more susceptible to Satan's temptations. Hogy ugye a férjed jobban ki van téve, így sebezhetőbb, úgymond így a sátán kísértéseire. But that's not exclusive. It works the other way too. De egyébként ez nem exkluzívan így megy, mert ez egyébként fordítottan is igaz. And we see this happen where marriages will, they're having problems, they're struggling, and sex is used as a way of punishing the other person. És tehát mi erre sok példát láttunk, hogy ugye egy házasságban a két fél úgy nagyon küzd egymással, mindenféle problémáik vannak, és gyakorlatilag a szex az, amit egyfajta büntetésként alkalmaznak a másikkal szemben. Or one szemben. person doesn't see it being as important as the other person does. Vagy lehet, hogy az egyiküknek ez igazából, hát ő ezt nem látja annyira fontosnak, mint a másik. És hát ez senki nem beszél erről. And it just becomes a total wedge in the marriage. És ez sajnos éket ver a házasságba. And then the next thing you know, one of them is looking at other people. És azt utána a következő lépés az az, hogy az egyikük elkezd majd így nézgelődni mások felé. Maybe it's internet. Lehet, hogy az interneten. Maybe it's emotional relationship with the coworker. Lehet, hogy egy érzelmi kapcsolat alakul majd ki egy munkatársával. And things progress down that road when they never should have. És aztán elkezdenek olyan módon tovább fejlődni abba az irányba a dolgok, ahogy ennek soha nem lett volna szabad megtörténnie. Now again, I'm kind of giving kind of an extreme view. És megint most egyfajta ilyen kicsit ilyen extrém nézetet tárok elétek. But God understands. I mean, God invented sex. Isten érti, hát ő az, aki feltalálta a szexet. It's the ultimate expression of oneness. És ez az egyéválásnak a legvégső fokon való kifejeződése. I mean, I was going to say you try to picture Adam and Eve, but that's not right. You shouldn't try to picture Adam and Eve. You should. You should not. That's probably not a good idea. Igen, mert azt akartam ezt mondani, hogy képzeljétek magatok elé Ádámot és Évát, de aztán rájöttem, hát inkább ne képzeljétek magatok elé Ádámot és Évát. No, don't do that. That's jó, not tehát légy szíves, csináljátok. But you just... Here's these two people. There's nobody else on the planet. Jó, tehát ugye itt van ez a két ember, nincs rajtuk kívül senki más a bolygón. I mean, you want to talk about privacy? Hát, hogyha az ember a privát szféráról akar beszélni. Wow. Hűha. And they were naked. És ők meztelenek voltak. voltak. They were one. És egyé váltak. God blessed them. És Isten megáldott őket. There's this vulnerability and this openness that exists. Tehát, és van ebbe egy sebezhetőség és egy nyíltság. Don't separate, Paul says, to an extent where the devil could use this against the other person. És azt mondja ugye Pál, arra figyelmeztet bennünket, hogy ne váljunk szét olyan mértékig, ahol ezt a sátán már fel tudja ellenünk használni. The Apostle Paul kind of makes a presupposition about marriage, about sex. És egyébként itt Pál apostol egyfajta ilyen előfeltételezéssel él a házassággal kapcsolatban. Because today many people use sex as a way of self-expression. Ugye manapság nagyon sok ember a szexet egyfajta önkifejezésként használja. I'm saying who I am. Ó, hát én ezzel elmondom, hogy ki vagyok. I'm this kind of person. Hát én egy ilyen ember vagyok. But the Bible's idea of sex is that it's donation. Viszont a Bibliának az elképzelése a szexről az egy adományozás, vagy egy adás. Sex without giving of oneself it's evil.
Az olyan szex, amiben nincs benne az, hogy önmagamat adom, az gonosz. And this idea of like being torn apart is a very powerful image in the Bible. És az ugye, hogy a szétszakítottságnak a gondolata, az egy nagyon erőteljes kép a Bibliában. To walk away from the oneness that you have with your spouse. Az, hogy az ember eltávolodik és elmegy attól az egységtől, amit megél a házastársával. Like imagine if my arm was just like totally ripped off. Most kezdjétek el azt, hogy teljesen így letépnék rólam a jobb karomat. And all the problems that will now exist. És akkor minden probléma, ami most Muscle, már ugye... bone, tendon. Tehát ugye az izület, az izom, a csont, tehát minden ilyen probléma, ami most már előjön. And that's a physical body. És ugye ez egy fizikai test. But there's no closer union on earth than marriage. De nincs annál közelibb egység, vagy szorosabb egység, bocsánat, a Földön, mint a házasság. And the tearing apart of that is much more painful than TV will ever make it seem. És az, hogyha ezt szétszakítják, akkor az sokkal fájdalmasabb, mint ahogy azt a televízióban bármikor is mondjuk be fogják Or even that mutatni. the world will make it seem. Vagy pedig, mint ahogyan ezt a világ láttatja velünk. And so we don't want to have a low view of sex. Tehát mi nem szeretnénk egy ilyen nagyon alacsony nézetet, vagy ilyen, hogy mondjam, ilyen nagyon alacsonyan értékelni a szexet, vagy... When we were in Kaposvár, amikor még Kaposváron voltunk. We went to there was like a marriage little like group that got together we were watching a video and then talking about our marriages. Akkor volt egy ilyen kis házas pároknak, volt egy ilyen kis házi csoportszerűség, és akkor gyakorlatilag ilyen videókat néztünk, és utána beszélgettünk róla. And like the first, this first video we watched, like he was talking about like the importance of understanding what sex is. És akkor az első alkalommal, amikor néztünk egy ilyen videót, akkor a videó az tulajdonképpen arról szólt, hogy hát értsük meg ugye a fontosságát annak, hogy mi is a And I remember like as we were all talking about it, one of the people had said like, yeah, I always grew up with a really weird idea of sex. És akkor emlékszem, hogy amikor ezt néztük és beszélgettünk erről, akkor volt valaki, aki megjegyezte, hogy igen, én mindig egy ilyen nagyon-nagyon furi nézetekkel nőttem föl egyébként a szexről. Then this other guy started talking. És akkor egy másik fickó elkezdett beszélgetni. I had a pretty natural idea of sex, És mondja, hogy hát nekem egy elég természetes felfogásom volt a szexről. It's like I grew up on a farm. Hát én egy tanyán nőttem föl. We saw sex and death all the time on our farm, Tehát sex. Yeah, sex. And you'd see the animals and then you'd kill the animals too. Jó, tehát ugye, hogy mondjam, ott a tanyán az állatok között folyamatosan hát szexet néztünk, vagy láttunk. It's easy to have an animal view of sex. Hát nagyon könnyű egy állatias nézőpontot kialakítani a szexre. I have feelings and I give in. I just do what my body feels. Nekem érzéseim vannak, meg ösztöneim, és akkor én megyek, és akkor csinálom azt, ami fele így a testem és az ösztöneim hajtanak. But we don't want to have a weird high view of sex either. Viszont nem akarunk egy ilyen nagyon magasztos, nem tudom, elitista elvet vallani a szexről. It's this holy union of two people. Ó, hát ez két embernek a szent egybefonódása, vagy nem tudom. We just want to have a very normal biblical view. Egész egyszerűen egy nagyon normális, biblikus nézetet akarunk erről hallani. God invented sex to bring two people together in a forever bond. Hogy Isten az, aki feltalálta a szexualitást, a szexet, arra, hogy két embert összekapcsoljon egy örökké tartó ilyen szövetségben, vagy kötelékben. And it's good. És ez jó. It's not wrong. És ez nem helytelen. The Bible says the marriage bed is undefiled. És azt mondja a Biblia, hogy szeplőtelen legyen a házasi, hitvesi ágy. You're married, you got a bed, you're all good to go. Jó, házasok vagytok, ott van egy ágy, akkor hajrá. Tulajdonképpen erről szól. It's undefiled. Tehát, hogy szeplőtelen. What we're going to do is I'm going to break earlier than I normally do. Amit most csinálni fogunk, az, hogy hamarabb be fogom fejezni, mint általában szoktam. Nem baj, hogy pici korban. Jani, akarod mondani valamit szexről? Nem? But it's a little bit earlier because I really want you to quickly get to writing down some questions. És egyébként azért is szeretném most hamarabb befejezni, mert tényleg azt szeretném, hogyha gyorsan leírnátok kérdéseket. So that we can get them compiled as quick as we can and get right to it, okay? Because we got a lot more we want to say and I'm hoping that you're going to
be more specific so we can go there. Okay, we want to get there. Mert szeretnénk összegyűjteni gyorsan a kérdéseiteket, és tényleg az a reménységem, hogy sokkal több konkrét kérdésetek lesz, és akkor meg tényleg így meg tudjuk ezeket konkrétabban válaszolni. But write them, like I said, please write your questions, make them short so we can just read it. Boom, boom, Tehát boom. tényleg azt kértem, és légy tartsátok ez magatokat, hogy tömören fogalmazzátok meg a kérdéseiteket. We don't need the whole story. Hát nincs szükségünk a teljes történetre. Just the good stuff, just the juicy part, okay? Csak a kis szaftos részekre. And of course, you don't need to put your name next to it or a picture or anything Jó, like that. és hát nem kell, hogy mondjam, a neveteket Facebook odaírni, profile, meg így a Facebook profilt, meg képeket lejetekszesek, ne rakjatok a Just kérdések write the mellé. question down and leave it there, all right? Jó, írjátok le a kérdést, hagyjátok ott, jó? Okay? Go. God Jó, bless you. akkor hajrá. I wanted to give more time. Sure. And so can you do